A mai videóban ki fogok nyitni, azt hiszem 7 darab megaboxot. De hogyan? Itt csak 3 megaboxot. A másik fiókon, de azt hiszem 4. Nézzük. 3. De mi sem. Még 200. Még 5. Menjünk. Na jó van. Utolsó. Még nem utolsó, de... 15! 12 fránkot! És egy keves Rikó. Aha, 15. Ez durva. Ez szép. Figyeljétek már, hogy néz ki. Látjuk csak el egy fotót is. Nyitva a fotó, hogy hol a fotó. Na jó van. Ez egy tökre rossz. Egy 15. Skacó. És még már ilyen spray, amit nem érztem semmit. Na nézzük meg a másik fiókon. Nos hát itt van 4 darab megabox. Első, 2, 5, 3, vagy 2, egy Summer Jessie skin, continue, egy elprimo skin, amik jó az elródó primo, egy semmi sem érünk így. Előtt már megint. Nem semmes. Itt kigorul a 100 gál, annak örülnék. Bár 16 is durva volt. 4 darab item, egy villogó és gold skip. Nincs értelme. Hogy pont nem bírom ezt kékszel, de... Jó. Öt. És semmi. Ez minek? Tehát akkor ez mi offer? Nem jó. Sziasztok, srácok! Ez a videó ennyi is lett volna. Iratkozzatok fel, hogy nektek is legyen 15 item a megaboxba. Sziasztok!